Sziasztok, én Bence vagyok, és mint látjátok, ez itt a Sims 4, ami nem jelent más, mint hogy egy új sorozat veszi kezdetét, amiben egy kis figurát szeretnék létrehozni, és annak az életét szeretném élni, de nagyjából leírtam a Sims lényegét. Elsődleges célnak talán azt tűzném ki, hogy egy ilyen szállót építsünk, ahol van bár és egy igen jó kis konyha, emellett egy picit olyan luxus beütése legyen. Na, de szerintem kezdjünk is bele. Először is állítsuk be itt a hangját a karakterünknek. Talán ilyen mélyen jó lesz. És akkor kapja meg itt a foodot. Legyen inkább ilyen bár jellegű majd ez a szálló. Legyen kreatív. Utána ilyet is kapja. Hát itt legyen egy picit geek. Hát nem tudom. Jó lesz itt ez a művészetkedvelő. Na de akkor kezdjünk neki magának a karakternek. Szerintem először nézzük meg a randomokat. Nem. Day 2, day 3, day 4. Nem. Nem. 2000 years later. Na, találtunk egy olyan normálisabbat, amiből akár ki is lehet hozni valamit. Na de akkor kezdjük szerintem először a hajával. Úgy vélem, hogy ez a forma tökéletes, de változtassuk meg a színét mondjuk egy ilyenre. Oké, akkor nézzünk neki valami szakállat. Körszakállat. Hát mondjuk ez egész jó. Tetűhinta? Nem. Körszakállat. A borosta is egész jó. Szerintem legyen inkább ilyen. Oké, ilyen hajat már megnéztük, a bőrszín pedig legyen ilyen. És adjunk neki egy fás kis szemüveget. Szerintem lehet egy picikét az arccsontján változtatni. No, a száját. Így. Így vagy. Oké, valami ilyesmi. Na? Hát nem tudom, még az arccsont egy picit nagy. Így. Oké, szerintem így korrektül néz ki. Így. És úgy nézzünk el. Sminkelni nem akarjuk, én szerintem. Hát nem. Kalapja legyen. Hát én szerintem az. Jaj. Itt műveltem. No, olyan melyik volt? Nem. Így. Hát szerintem kalapot nem adunk neki. Mit vannak még itt? Hát az arcformák annyira nem érdekelnek minket, a hajakat végignéztük. Igen? Igen. Utána a szakállak. Azokat is így végignézegettük. Sapkák. Azokat is. Na, úgy de béna vagyok, hogy mindig leveszem azt a béna szemüveget. A pác kell nekünk. Szerintem nem. Utána nem akarunk így kifestőzni. Akkor mehetünk tovább. Lásszunk nekünk, mint egy testméretet. Hát oké, szerintem ez nem a legmegfelelőbb. Talán egy ilyet megvárjunk. Így. Ezért kocarúan nevelünk. Teppet leveszünk. Így legyen egy izmos karni. Oké. Nézzünk még mit van. Szerintem ez így tökéletes. Oké, akkor nézzük meg. Hát... kicsit lezserebben. Ez nem laza. Színeg van.
Szerintem ez itt egész jó. Egy nadrágod is így. Keresünk rá. Mondjuk. Szűr. Fekete színbe, és akkor megy a nyakkendőhez. Cipője pedig legyen mondjuk ilyen. Hát inkább egy ilyen. Megtetszik a színe. Sportöltözet. Jó lesz itt a fehér tornacsuka. Nadrágok. Hát nem, inkább ez itt. Így. Egy ilyen vörös színbe. És utána egy melegítő. Így sötét szürke. Szerintem ez így elég jól néz ki. Utána nézzünk egy éjszakai stílus. Tökéletes. Ez annyira nem tetszik. Igen, mondjuk. Igen. Szerintem ez így elég jó. Na jó, oké. Lehet, hogy itt a színeken változtatni kell. Na, szerintem ez így jól néz ki. Akkor adjunk a karakterünknek egy nevet. Hát nem. Valami frappáns nem. James az jó. Na. James. Így van, angol tudás. James. Martin, ez egy karakteremnek a neve, nem tudom, hogy meg lehet-e csinálni. Ja, meg lehet. Valami csinos mozdulatot. Okés. Na, de szerintem ez a videó ennyi lenne. Köszönöm, hogy ha megnéztétek, iratkozzatok fel. A következő részig is. Sziasztok!